Úgyszöves tisztában, legtöbb házőktől Magyarországon baromból 20-as ülni, de tisztától mindenki tart azért, mert azt mondják, hogy ezt a zavarosak, nem lesz olyan szép, mint ahogy ők ezt elképzelték. Azért megkészít, igazából alapvetően a kukta egy sokkal gyorsabban és ügyesebben főz, mint ha 4 órán keresztül elegen lenne a fejem. Ezt nem vállalom. Hát gyakorlatilag egy 10 literes kuktában egy ilyen 6-8 főre tudunk ezt csinálni, ez körülbelül 10 literes kukta 2-3-ig lehet rakni, úgyhogy biztonságosan meg tudjuk főzni a levest. Most azt hiszem, közel 4 literes raktunk be, egy ilyen 90 deka hús, egy zöldségízét szerint ahonnan tetszik. Kuktával rakottam a főzésről, a húsleves főzés nem értünk tudni, de azt kell rakni vizet, maximális fokozaton, amennyit felmegy for, és azt felforraljuk a vizet, aztán belerakjuk az alapanyagokat, utána ízlés szerint, ahogy tetszik, ízesítjük, sóval, borssal, és milyen igényei vannak. Mi jelen pillanatban marhatóból csinálunk húslevest, szépen belerakjuk a húsnak, már is felforralt vízbe szépen visszaéredni. Ezek után belerakjuk a zöldségeket, nem kevés mennyiséget fogunk beletenni, mert hogy jól is kell tenni a vízből. Miután leraktuk és megízesítettük, nem lesz más dolgunk, csak elrakni a kuktának a fedelét. Akkor így is sok minden nem használom, nagyon egyszerűen. Sóból. Jó gyorsan felfort az indukciós lapon. OL. Legyen neked igazad, hogy átoltozott. Körülbelül ott van a balszakad. Sót rakunk vele. Igen, cukorra kisebb íze lenne. Hát sok zöldségtől így is picit édes lesz, de a húsnak a intenzív víze azért ezt ellensúlyozni fogja. Az a tesód? Aha, az én só. De akár lehet a tesód is a szeretni. Nekem is van egy tesóm. Ilyenkor még annyit szoktam hagyni, hogy még berakjam. Ha elkezdne a szépen megint felfűnni, akkor nyugodtan rá lehet rakni a kuktának a tetején. Mielőtt ugye használhatod ennek a kuktát, akkor egy pár ezer azért úgy elmondani, hogy használható, hogy van benne két felet tulajdonképpen, ez a működési felet, illetve van egy biztonsági felet is működik, van egy biztonsági felet, amikor rárakjuk a kukta tetejét, nincs olyan túl nehéz dolgunk alapvetően, nem rárakjuk. Amikor rárakjuk a tetejét, ugye alapvetően megvan egy jelzés a kukta tetején, jól látható, ezt hozzá kell illeszteni a kukta elén lévő nyomhoz, és onnantól el tudjuk fordítani. És innentől kezdve nincs más dolgunk, tehát a kuktát alapvetően kettes állásba fogjuk hagyni, megvárjuk, hogy feljön a felet. Ez azt jelenti, hogy az edényen nyomás kell keletkezni, és igazából
tehát ilyen egyváros nyomás nagyjából a legény belsejében. Amennyiben esetleg ez a szelet nem funkcionálna megfelelően, itt ennek a szelet alján szintén van egy biztonsági szelet, ami arra funkcionál, hogy elengedi a nyomást is, amilyen robbanás lesz. Tehát így innentől kezdve nincs más dolgunk talán megvárni, hogy elkezdjük kinyomni a gőzt. Most a lapot maximális teljesítményen használjuk, mihelyt elkezd kijönni a gőz a működési szelepen, onnantól kezdve vissza kell venni körülbelül olyan 2/3-ra a teljesítmény, ez mindig az indukciós lapokra, mindig az üvegkerámia lapok esetében is. És onnantól kezdve marhahús esetében, ha elkezdte kijönni a gőzt, körülbelül 35 perc és a húsleves kész. Az üldös. De még a biztonsági szerepeknél említsük meg, hogy legvégső esetben itt a gumit kinyomja, és akkor ugyan leröcsköli a főzőlapunkat, de nem fog felrobbanni, és nem fog esni. És akkor gyakorlatilag most azt várjuk, hogy ez a kis sárga pöcök kibújjon a helyéről. Amint az megtörtént, utána pár perc elteltével elkezdő működési szelet dolgozni. Addig, amíg ez a szelet esetleg le nem zár, mivel láttuk az elején, hogy nagyon könnyen lezárt igazából az edény, esetleg egy-két vízcsett megjelenhet, de látjuk, hogy már fel is jött, tehát nyomásra elkezdett, már nyomással ott van az edény. Most igazából arra vár a működési szelet, hogy elérje azt a bizonyos nagyjából egyváros nyomást. Amint elérte, akkor egy ilyen hangos szifegéssel és gőzcsóvával járó eseményt láthatunk és hallhatunk, ami ez lehet, hogy nem is árt bekapcsoljuk az elektriót. Na most azt már jól körbejártuk a kupát. És milyen szuper ez a szigetelszívó. Meglepően csendes. Addig a kamerát leállítjuk. Hát elég jól látszott a gőzsugárán. Most aztán, mint egy gyógymódban nyomja le. Hát mint az üvegkerámia lapoknál picit jönni, hogy jobban marad az arra, akkor át tudjuk szülni, és akkor majd azt tudjuk a nyomást. De kezdjük a pusztán, és körön. És nézd, még most kezdtem el, és már az alján is van az végében. Hú! Nagyon 60 fok körül van. Hát gyakorlatilag egy ilyen 1-1,5 perc tartó, másfél vizet is simán felvezetni. Addig mondjuk a lisztóban nagyjából 3 perc alatt. Hát ez fél liter, ha az esik. Botrányosan gyors tud lenni. Hát És ezt tudtad, hogy a második világháborúban használták a technológiát? Fénymotorba? Gondolom nem elviszésre. elviszésre. Nem, elviszésre. Csak arra azt mutatja, hogy 212 másodperce vesztük el. Már ideje már ki. Nem röpödve, de sokan vagyunk elapítva. Még nem úgy szoktak csúfolni, hogy elvestek egy 220%-et azt látni. Hát sokan, igen, sok így földön a képet. Gyönyörű színe van. Sok minden. Komoly. Mindig óvatosan. Nem. Nem mondom. Nem mondom, hogy szeretettek.
előnye, kifejük a vízet, ha csak a felvesz. Most már még rá. Azért ebben még elég rendesen van nyomás. A dolgodat, lehet, hogy vissza is teszem egy kicsit. Lassan most már neki elolvassam. Már kellene. És ha jól tudom, addig ki se tudod nyitni, amíg nem esett le. Így van. Reteszteli a nyitógombot. Balra lesz, szerintem bármikor leesett. Izgalmas percek ezek. Amíg ráfér a memória kártyára. És leesett. Na. Innentől nyitható a kukta. Egy csoda illata van. Hát, megdobom a hátra a jókárgyat. Kívánjunk. És megösszerjük. Milyen szép visszavett a leves. Nagyon jó. Hát szerintem ezt